Sziasztok, én Patrik vagyok, és a mai videóban szeretném mutatni a kezdőknek, hogy hogyan kell kezdeni egy Minecraft mapot, és hogy mit kell megcsinálni az első nap. Na, először, hát most én nem bárányöléssel kezdem, mindegy. Lejjebb hozom egy kicsikét a hangot. Így, zene, nem kell. Kész. Na, és ugye említettem, hogy bemutatom, hogyan éljük túl az első napot, vagy az első éjszakát Minecraftba, de emellett még egy eszközkészítési útmutatót is szeretnék majd a linkbe betenni. Na, gyere ide, hol vagy? Na, így. Most megyünk Fire, hogyha találnék. Azt majd megnézem később. Ott van né. Nem tudom miért, de én felülről szoktam kivágni a fákat. De az teljesen mindegy. Na, így. Na, megvárom, amíg dob saplinget, addig csinálok egy csákányt. Aki nem tudná, így kell barkácsasztalt készíteni. Na, így. Azt akkor mondjuk letesszük ide. Csinálunk egy csákányt. Na, így néz ki a csákány. Csinálunk még ágyat is. Ágy. Így. Na, adott saplinget, akkor ki is ütöm. Na, 2 darab sapling elég lesz. Akkor most kéne találnunk szenet. Szerintem oda bent lesz. Au. Csúszik. Pok. Visszaállj. Menj vissza. Au. Még egy valamit megcsinálok? Látószög, nem? Oké, akkor így jó. Gyorsan kiszedek egy szenet. Csinálok gyors fákját. És ide. Így egyelőre ennyi elég. És hogyha már szedtetek ki fát, van szenetek, akkor már túl kell, hogy éljétek az első napot. De még egy fontos dolgot előtte meg kell csinálni, méghozzá a menedékházat. Például. Na, így. Most nézzük, gyere már. Így. Van még valahol szín? Igen, ott. Így. Szerintem ennyi elég. Na akkor nézzük meg, ide elteszünk még egy fákját. Itt egyik. Kell elrasszuk azt a barlangot, vagy mit? Na. Kiszedem a fákjákat, és odébb állok. Hogyha látnám, merre megyek. Na, erre. Nos, akkor meg kell építenünk a menedékházunkat, ami mondjuk olyanra nap. Pont dél. Ami mondjuk legyen itt.
Ez jó pici lesz, de mindegy. Na, így. Így letesszük az ágyat. Mondjuk ide. És így. Na. Oké. És kész is. Van a menedékházunk. Lassan már megy le a nap is. Akkor addig leteszem ide ezt. És elmegyek bányászni követ. Találok, megvan. Így. Kész is a kőbánya. Erre és erre. Ja, így. Már lehet látni is. Na, akkor szerintem ennyi lenne mára. Addig is sziasztok!